Na mondjad, hogy kell úszni. Az első kedvencem, hát elmutató. És ez mi? Úszás. Milyen úszás? Ilyen készfotó. Aha, igen. A második kedvenc úszásom Az milyen úszás? a kezünkkel meg a lábunkkal is. Lábunkkal? Igen, a lábunkkal is a vízen, mikor úszunk, így csinálunk karikákat, mintha karikát rajzolnánk. Igen? Ennyi? Csak ennyi úszást ismerek. Ja, meg olyan úszást is ismerek, hogy a vízzel néha feljön a vízről levegőben, azt visszamerül. Aha. Csak Szóval? ennyi úszást ismerek. Jó. És megtanítod apádat is? Igen. Jó. Akkor menjünk be, jó? Oké.